Na sziasztok, én Aquarium Gamer vagyok, és most fazmofóbiázni fogunk, azon belül az LMV eventtel. Megmutatom, hogy hol vannak a babák. Ugye én nekem már megvan a UV nyomat, meg minden, nappennel ezeket megcsináltuk. De azon kívül azért igen szeretném nektek megmutatni, hogy hol vannak ezek a babák. Úgyhogy ezeket fogom máma megmutatni nektek. Kezdhetnénk azzal is, hogy például az Elderwoods Police Lodge-ban játszunk. Létszés, nem haladom, szeretnék játszani, nem amatőröm. Jaj, akkor egy kulcs, egy ilyen, és igen, így az angyallámpával, ezzel az angyallámpával jobb, hogyha látsz egy ilyen fekete embert, akkor ez jobb klikkel el tudod ezzel pusztítani. Szóval most megmutatom például, hogy gyújtót felvettem. Igen. Hogy most például látsz ilyen fekete embereket, ezt jobb klikkel, ezeket mindegyiket el kell pusztítani, és hogyha ez megvan, akkor kapni fogsz egy angyallámpa kis, hát, hogy mondjam. A lényeg, hogy kapsz egy angyallámpát ide a kártyád alá. Ide a karakteredre kapsz egy ilyen angyallámpát. Az első babánk az nem más, ami itt van ebben a szobában, szóval bementek, rögtön balra fordultak és errefele jöttek. Az első baba az itt van a torta mellett. Ez a egyik baba. A másik baba, ahogy felmész az emeletre, fordulj balra, aztán ennél az ajtónál rögtön menjél be. Ez be fog téged vezetni ebbe a kis öltözőszobába. Itt rögtön, ahogy bemész, forduljál jobbra, és ide bemész ezen az ajtón, ez egy gardrób lesz, és a következő baba az itt van. Megvan az egyik baba. A következő bocsánat, azt mondtam papa. A következő baba az itt van, a papa baba, értitek? Az itt van bent az irodába. Az írógép mellett. Itt a csont. És az utolsó babánk fent lesz az emeleten. Szóval jöttek az emeletre, és nem mentek, és feljöttek az emeletre, ugye mentek, amint kijöttetek ebből a szobából, mentek egyenes
ügyesen, itt megkeresitek az itt lévő babát, ahogy kijöttök, rögtön forduljatok jobbra, és utána ennél az ajtónál menjetek be, ez fel fog titeket vezetni a padlásra. Kapcsoljatok fel a villanyt, és rögtön menjetek a padlásnak a leghátsó részébe, és menjetek át ezen a függönyön. És gyertek be ide, ebbe a boszorkány szobába, és itt forduljatok rögtön jobbra, ebbe a kis ilyen boszorkány jósoló szobába. A következő baba már pedig itt van, az öregasszony, babaasszony. Vagy nem tudom. Sajnos a nevüket megkérdezzétek, mert azt nem tudom. Menjünk is akkor haza. Az Elderwood Palace Lodge-ban ez a 4 darab baba van. Ennél több nincs. Az UV-kat ugye az UV-val kell. Hogyha van 3-as szintű UV-tok, akkor inkább azt ajánlom. Szóval inkább használjátok azt a 3-as szintű UV-t, mint hogy azt a 2-est, ami ott van a kocsiban, mert szerintem azért jobban lehet látni. És meg is van összes maga. Hát ilyenkor döntöttek, hogy most levadászhatok ugyanúgy a szellemet, vagy sem. Én most a videó kedvéért nem fogom levadászni, majd, hogyha megmutattam az összes babát, akkor lehet, hogy egy kört megyek. De hát jelöljük be egy arany. Ki tudja. Most nagyon nem törődök ezzel. És bejelöljük, aztán lesz, ami lesz. Galló volt majdnem. A csont megvan legalább. A következő az Oder Dinner. Itt 3 baba van. Ennek legalább tudom mindegyik nevét az itt lévő babáknak. Megfogunk egy zseblámpát, hol egy füstölő, egy fényképet, valamit találok. Oké. És jöttök ki ezt a sajtót. Szóval, amint bemettök, forduljatok rögtön balra, és menjetek ehhez az asztalhoz, ahol van a pite és a palacsinta. Na, ez a szuperhős baba. Ahogy rögtön visszajöttök az ajtóhoz, forduljatok jobbra, és menjetek be ide. Kapcsoljátok fel a villanyokat. Ment a bizti. Szóval, ha mindjárt a konyhában, forduljatok balra, és utána jobbra, ide, és gyertek be ide. Itt lesz... Mi ez a hang? Na mindegy, itt lesz a bagoly baba. Na, szedd fel. A következő
baba az apa baba. Hát igen, tudom, hogy bizarr. Sajnos ez. Ami meg ugye a dolgozó ebéd. Felkapcsoljátok a villanyt. Szóval felkapcsoljátok a villanyt, a konyhából ide bejöttök ebbe a szobába, ez lesz az ebédlő, a dolgozói ebédlő. Itt amint bejöttök, csukjátok be az ajtót, és itt kell lenni az egyik következő babának, az apa babának. És az Hotel Dinnerben megvan mind a 3 baba így. A biztosíték 2 helyen lehet, ahol nekem volt, meg ahol... Ó, itt az ugyatábla. A biztosíték szekrény, vagy ott, vagy itt. Vagy valahol a szobába, ebbe a szobába. Hát tudom, hogy az ugyatábla most már akkor itt kell keresni. Nekem, amikor még Nachtbannál játszottuk, de ahogy kerestük meg a babákat, akkor mindegyik pályán téj volt. Még egymás után. Csak téj volt. Úgyhogy akkor én aztán nem nagyon ritka, hogy legalább egymás után 2 legyen. Most meg ott meg olyan 4-szer volt, igen 4. Cauldron Lake. Azt hiszem, csak 3 baba van. Ezek is ilyen könnyebb helyen vannak. Farm. Hát igen, nem annyira bíztató. Most kicsit megijedtem. Szóval feljöttök az emeleten. Forduljatok jobbra, aztán ide be, megint jobbra, ide be, ebbe a folyosóba. El lehetem, hogy itt sétálni, nem? Bejöttök ide, és bejöttök ebbe a gyerekszobába. Gyertek el, igen, nagyon biztató. Bejöttek a szobába, és igen, ez az anyababa, bocsánat. Következő baba, feljöttek ugyanúgy az emelet. Engedj. Feljöttek ugyanúgy az emeletre, befordultak jobbra, és felmentek fel egyenesen persze a padlásra, hova máshova. Feljöttök a padlásra,
és ahogy mentek így egyenesen, be kell fordulnatok balra, egyenesen ide, és itt lesz a következő baba. A másik baba az már lent van a földszinten. Szóval lejöttök ide a földszintre, mentek, felkapcsoljátok a lámpát, ebbe a házba, azt hiszem igen, ebbe a házba mindegyik UV lámpás, úgyhogy készüljetek fel. Bejöttök ebbe, és itt rögtön befordultok ide balra, és ezen a polcon kell lennie a babának. És ezen a pályán megvan az összes baba. Mehettek is haza. Ezt nem lehet hallani, hogyha becsukja a szellemvadászat korbe. Meggyújtjuk. Most valaminek kifüstöljék a kocsiból. Hát, legyen egy Diogen. Most ilyenkor nem szoktam én beleélni magamat a szellemvadászatba, mert nincs értelme. Mi csak megcsináltuk az eventet, már azért kapsz ilyen ruhákat, meg minden, amúgy ezek jól néznek ki. Most is rajtam is olyan dolgok vannak, amik ilyen LMV-k eventesek. És az utolsó pálya az a Café World, vagy camping, vagy ez a camping, ez a hely. Hát itt is ugye 3 baba van. Szerintem nem nehéz őket megtalálni. Elveszük a füstölőt. Az egyik baba, ahogy bejössz, és egyenesen rögtön menjél, amíg meg nem látod azt, hogy Fresh Pot Gift Shop. Na itt lesz a következő baba, ide bemész, és így elgombbal felveszed. Eső van ma megint. A következő babánk az jól emlékszem, itt van a kék sátorba. Igen, bejöttök a kék sátorba, szóval bejöttök a bejáraton, elfordultok balra, és ide jöttök a kék sátorhoz, és itt lesz a maci baba, vagy ilyesmi. Aztán ahogy jöttök, megint jöttök be, menjetek itt egyenesen végig, és amíg meg nem látjátok itt ezeket a dobozokat. Na, hogyha ide bejöttök, akkor itt kell lennie a következő babának. Hát most nem találtunk semmit. Ja? Oni. Most bejelöltem Oninak. Rácsú volt.
ezek voltak azok a helyek, ahol a babák vannak. Az UV-kat sajnos nem tudom megmutatni, mert én ezt csak egyszer tudom azt megcsinálni. Meg az UV-k mindenkinek máshol van, azt hiszem. Mert a Notpennek is máshol volt, nekem is azért voltak olyan helyek, úgyhogy igen, néha az UV-k úgy máshol vannak, szóval ezt mindenkinek magának kell megkeresnie, sajnos. Az emberek ugye azt tudod látni, szóval ezt nem kell megkeresgélni. A babákat ugye, hogy megkap, ahhoz el kell intézned azt, hogy bocsánat, éppen Discordon hívnak, kicsit válaszolnom kell. Bocsánat, visszajöttem, csak volt valami. A babákat ugye el kell helyezni, itt nekem most nincsen, de nektek biztos, hogy aki még nem csinálta meg a babás részt, annak még biztos, hogy vannak itt rajzok. Hát mi ezeket már megcsináltuk videó szerint, és ezt már nem tudom nektek így bemutatni, mert ugye ugyanezt egyszer lehet megcsinálni. De ha jól elrendezed a babákat, mi is amúgy videóból csináltuk meg, úgyhogy azért. De hogyha megnézitek az adott videót, mert nagyon nem kell hozzá ész, és úgyhogy igen. Meg kell csinálni a videót, meg kell nézni a videót, mi is abból csináltuk meg, legalábbis Notpen nézte meg a videót, én nem, szóval nem is tudnám bemutatni, hogyan kell elrendezni, de igen, videóból el kell rendezni, és akkor, hogyha megvan helyesen, akkor megkapod az igen, megkapod a Saga Anderson pulóverét, Saga Anderson farmerja és csizmája, megkapod a Saga Anderson FBI kabátját, és igazából ezek. Hogyha megcsinálod az UV-kat, akkor megkapod az LMV-k öltönye és nadrágja, megkapod az LMV-k ingét, és megkapod az LMV-k öltönyét, zakót. És hogyha ugye megcsinálod az összes ilyen angyallámpást, akkor meg fogod kapni ezt az angyali lámpát, ezt ide teszi, körülbelül ide teszi a karakterednek, ide felakasztja. Ide fel fogja akasztani. Úgyhogy igen, szóval ha mindent megcsinálsz, megkapod érte a jutalmadat. Hát nekem most kíváncsi leszek, hogy azért most kapunk-e valamilyen szobrot itt, de nekem csak még a tavaszi event, szóval én a tavaszi eventkor vettem meg a játékot, úgyhogy nekem még csak ez a szobor van, azt hiszem Notpennek is, még csak ez a szoborja van meg, úgyhogy igen. De ez az első a játéktól, hogy valakivel így összecsatlakozott, úgyhogy ez egy nagy fontos event, úgy. Meg amúgy tetszik, megmondom őszintén. Szóval az úgy tetszik nekem ez az event, nem olyan rossz. Megcsinálod, megkapsz egy csomó dolgot. Hát most gyorsan megyek egy amatőrt. Haladót is mehetnék, csak nem akarok most olyan sok pénzben, most nincs rá szükségem, vagyis nem kell mire, úgyhogy most ilyen kis bemelegítésnek nem lesz. Először is egy zseblampát, fényképezőgépet és egy hányérőt. Így. Úgy megvan, ezek megvannak. Jó.
12 fok. Mi? Fel van kapcsolva a lámpa. Mi? 18 fok. Hát nem ez a szabályon akkor. Voodoo babát nézzük meg. Nem voodoo baba. Szóval az alapfok ilyen 22. Most miért kapcsolta ki? Az alapfok ilyen 22 és 18 között. Jó. Ha 5 fokot látunk, akkor jó a szobája. Gyorsan legyen meg. Vagy először is megnézem, hogy tükör. Légy legyen tükör. Na, nem tükör. Na, legyen most már tarotkártya, mert azt már nagyon hiányolom. De megint nincs tarotkártya, így mostanában nem is ad be tarottot. Nem értem. Akkor még lehet, és zenedoboz nézzük meg. Ezek a játéknak, hogy néha itt beadja azokat. Nem doboz. De ha ma itt vagyunk, akkor már nézzük meg a hőmérsékletet. 22. Ahhoz képest, hogy kint esik az eső, jó meleg van a szobákba. 22 fokja nyári. Mondjuk már nagyon nincs szükség a nyári hőmérsékletre bent a lakásban. És már annál tartunk, hogy jaj, már mindenki megsül. Jó, 21 fok. Lekapcsolod le. Majommancs, vagy majomkéz, én legalábbis majomkéznek hívom. Játék majommancsnak. És nem majommancs. Csont nincs. Megpittyegettük. Várjunk az hőmérsékletet, azt nézzük meg. Mondjuk akkor már láthattuk volna a lehelletünket, úgyhogy nem ez az. Akkor az vagy egy megidéző kör, vagy egy ugya tábla. Nagyon nem örülök neki. Megvan a csont. Azt hittem már vadászik, csak meglátom az ajtót nyitva, aztán kész. Hát attól még, hogy amúgy ott gózteventezett, az nem jelenti azt, hogy az a kedvenc szobája, de azt szerintem amúgy van, úgyhogy nem is vadászhatna. Oké. Igen, aktív vagy. Megidézzünk fel. Hát mondjuk annak nem annyira örülök, de mondjuk amúgy az is jó, csak nagyon nincs olyan sok haszna. Vagyis hát, hogyha olyan küldetésed van, hogy le kell videózni a szememet, vagy fotózni, akkor van értelme, de amúgy hogyha nem akarsz, vagy nincs olyan küldetésed, és nem akarod bekockáztatni, akkor nem éri meg. Éri meg magadat megölni. Megint a konyha. De én akárhányszor játszok mostanában ezzel a játékkal, a tengőhúdon, csak a konyha. Na azért. Már elegem van, hogy mindig a konyha. Mi? Ja, kidurrantotta a villanyt, tényleg. Mi? Most melyik akkor meg kedvenc szobája? Ezt most nem értem. Most mi van? Kinyitotta az itt lévő ajtót, de az lehet, hogy itt járt el. Csak. Na, nézzük meg. De 21 fok, hát mindenhol 21 fok van. Ja, nézzük meg a gyerekszobát újra, mert ez nekem gyanús volt, ez a 18 fok. Mire be volt? Mert ebbe volt.
Nem, hogy ebben volt felkapcsolva a villany is. Megvan. Jó a kedvencem. A zseblámpát, nem kellett volna elkapni. Remélem, miért hozom ki? Kérdezhetitek. Gyanús volt, nekem már fel volt kapcsolva. A lámpa kezdésnél, akkor amúgy lehet, nem lehet már akkor én. Vagy? Csak én gondolom rosszul. Három fok. Kettő fok. Három. 1,3. Ír a gáz. Szóval akkor van egy olyan, hogy szellemírás. Akkor ezek szerint mit ér kell a szobába? Jaj, nem áll. Amúgy lehet, hogy egy démon, mert nekem gyanús. Nagyon gyanús. Hát mondjuk nem megy le mínuszba. Lenne Jean, Hantu és Lágyú. És lekapcsolta az áramot. Jó, ezeket ki is húzta, úgyhogy... Nem csak nem lehet. Ez egy kicsit úgy fura lenne. Behozzuk a DOTS projektort és egy Spirit Boxot. Egy pont jó lesz. Jó, beszélt. Szóval akkor beszélt. Egy csajszével van dolgunk. Diogen, Moroi, Rém, Kopogói, Spirit.
Idérsz, úgyhogy lépjél bele. Nincs UV? Akkor... Akkor nézzük meg a szellemi gömböt. Ezt a fagyosat, ezt gyorsan megvizsgáljuk. Fok. Fok. 4 fok. 2,5. 2,1. Hát ebből szerintem nem lesz mínusz. De azért várjuk meg, mi lesz a vége. És egy kamera. Én nem raktam be 4 kamerát. Bekapcsolom a lámpát. Nincsen szellemi gömb. Azt kiúszhatjuk. Na mi van? Jó, a mínuszt azt szerintem most már tényleg kiúszhatjuk. Vagy Diogen, vagy Spirit. Húha. Vagy egy MF 5-ös szint. De amúgy akkor már amúgy rég lehetett volna. Ha így adott, azt amúgy így furcsálom, hogy így már rég lehetett volna. De hogy így dobsz így nuku. Koszos vizet csinálhatna már. Nem azért ez egy 20 ér, de úgy jó lenne. Ja. Koszos vizet. Ez egy Spirit! Szuper! Nem ez az üres. Megzavarcsó felvéve. Mozgásérzékelőt. Hát ez egy normális szellem, úgy. A Spirit megfüstölt 180 másodpercig nem támadhat. És
és erre lekapcsolja az áramot. Van ilyen? Mondjuk lehet. Megcsinálok gyorsan pár hangfelvételt, aztán szerintem annyi elég lesz. Most nem kell olyan sok pénz. Egyszer nem kell bevenni a játékban, mert nem annyira ment le a szenétén. Figyelj, hogyha gyomor problémáid vannak, engem hívhatsz. Hozzam már kólát. Gyomor problémák? Vagyok én. Le lehet húzni a WC-t. Ugye már, gyere megmutatom, nyisd meg a csapot. Így. Ugye? Így kell. Valamit csinálj még, aztán jóba leszünk. Tényleg, ha behozom a másik füzetet, akkor... Istenem! Mamma mia! És lehet, hogy a zseblámpámat azt el fogom dobni. Jól van. Kamera. Nincs nálunk, akkor kimegyek érte. Az jó, nézem annyi. Kamera. Lekapcsolja az áramot. Nem hiszem el. Jó, a kamerával megyek. Na ezért jó. Légy szíves! Valamit úgy érzékeljünk.
Jó! Jó van. Hello! Te vagy előtt Spirit? Oké. Hello! Na. Pip. Na jó. Oké. Ha nem ijeszik el a füstölő elfelejtős. Nem fog rám vadászni, nem. Elejtős. Inicializálás. Spirit volt, $555. Hát nem volt olyan sok, de egy kicsi money, nem árt. Viszont a következő videóban, mivel már feladottam az 50-es szintet, a következő videóban megmutatom nektek, hogy hogyan terítsétek ki a szellemet bizonyíték nélkül. Úgyhogy nézzétek a csatornát. Illetve, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, illetve ha nem töltöttek volna meg és szeretnétek, iratkozzatok fel. Én Aquarium Gamer voltam. Sziasztok!